Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A Hegyhátmarosz TV köszönti kedves nézőt innen Barátcsasvárról. Hegyi Drift Európa bajnoki futamra érkeztünk. Nagyon jók a programok. Azt tudnám jellemzésül elmondani a futamról, hogy nagyon jó szünetek vannak, és a drift betét futamok talán még jobbak is lehetnének. Azt kell mondjam, a végére már egész jó beellendültek itt a srácok, de addigra a kamera már majdnem, hogy lemerült itt csak ez a műholdas bejelentkezéshez, ám már részünkre elegendő, rendelkezésünkre elegendő Jedi. Megtudtuk D. Endre barátunktól itt a főbb szabályokat, most már rájöttünk azért félig meddig, ez nem a mi sportunk, ezért nem volt értelme ennyit utazni. Úgy gondolom, hogy a nap legjobb pillanatát azt az Egri Szépasszony völgyében egy ilyen 5 literes kanna formájában nyertük. Hát majd meglátjuk. Bufláknak köszönjük a szíves közreműködést, és reméljük, hogy lesz ez még jobb is. Rocker Zsolti, Hegyhátmarosz TV, Barátcsasvár. Köszönöm szépen.